Miért fontos az objektív csecsemőkori hallásszűrés, illetve a korai felismerése a halláskárosodásnak? Nagyon fontos a hallás fejlődése, illetve a beszéd fejlődése szempontjából, hiszen ha későn ismerjük fel azt, hogy a babának gond van a hallásával, akkor nem biztos, hogy van esélye arra, hogy az értő beszédet megtanulja által, hogy az ingerek bombázzák az agyat, és hogyha a hallással gond van, akkor lemarad a hallásért felelős terület fejlődése. Minél több időt veszítünk el a hallás felismerésében, illetve a halláskárosodás felismerése miatt, annál kisebb az esély arra, hogy a beszédet meg tudja tanulni a gyermek, még akkor is, hogyha a halláskárosodás egyébként korrigálható volna. Ami miatt nagyon lényeges az idegrendszeri plaszticitás. Minél korábban történik a felismerés, illetve a kezelése a hallássérülésnek, tehát segédeszközzel történő ellátás, akár hallókészülékkel, akár a hallókészülék nem segít, akkor kokleáris implantáció, annál könnyebben, annál kevesebb energiabefektetéssel tudja a kisgyermek elsajátítani az anyanyelvét. Úgyhogy ezért nagyon-nagyon fontos, és a korai szűréseknek, ez mind az újszülöttkori, mind pedig a csecsemőkori hallásszűrésre vonatkozik, ezért van nagy jelentősége. Jelenleg hogyan történnek ezek a hallásszűrések? Szabályozva van jelenleg a korai hallásszűrés. A probléma az, hogy nem objektív, hanem szubjektív eszközökkel végzik el. Lehetőleg eszközös vizsgálatra van szükség a hallásszűrés kapcsán. Ma az újszülött osztályokon a tranziens fotoakusztikus emisszió nevű eljárást, illetve az ezen alapuló hallásszűrést alkalmazzuk. Mennyire tartjátok ezt hatékony módszernek, tehát mennyire tudtok minden csecsemőt ezzel a berendezéssel szűrni? Önmagában a vizsgálat hatékony eljárás, azonban lehetnek akadályai, hogyha az újszülöttnek a hallójárata szűk, vagy abban magzatvíz vagy magzatmáz van, akkor nem tudjuk megcsinálni a vizsgálatot, nem értékelhető az eredménye. A Belafonnál ez a probléma áthidalható. Általában sikeresek a mérések. Még mindig előfordul, hogy 3-4 éves korú gyerekek jelennek meg súlyos hallássérüléssel. Általában az a tapasztalatom, hogy akkor jelenik meg csecsemő, hogyha a családban már előfordult hallássérülés, és ezért a szülők sokkal intenzívebben odafigyelnek a kis babának a hallási reakcióira, de előfordul még mindig olyan, hogy 3-4 éves korban jönnek, keresnek fel. A lényeges az, hogy minél korábban, minél gyorsabban kiderüljön a halláskárosodás. Nyilván ez lehetőséget ad arra, hogy egy hallókészüléket beültessenek, és akkor a beszéd megtanulását könnyebben tudja, illetve egyáltalán el tudja sajátítani, megtanul beszélni a gyermek. Ugye, hogyha ez későn kerül felismerésre, akkor ez nagyon sok problémát, súlyos problémát. Tehát a klinikánkon évente 600-700 közötti számban születik koraszülött. Tehát nyilván ez a csoport képezi azt a kockázati csoportot, amelyben nagyobb gyakoriságon figyelhető meg halláskárosodás. Tehát ilyen szempontból nagyon szépen köszönjük a segítséget, támogatást. És ha optimálisak a körülmények, tehát az, hogy a baba is nyugodt, akkor mennyi ideig tart egy szűrés? Hát akkor főlenként 15-20 másodperc maga a mérés, és körülbelül ugyanennyi idő, amíg ráteszem a vizsgálóeszközt. Abszolút nagy előnye a vizsgálatnak az, hogy bárki elvégezheti, tehát rutinos nővér, szakasszisztensnek tudja csinálni, nem kell hozzá orvos, és egy stabil, megbízható eredményt tud a vizsgálat. Eszközigénye van-e a készüléknek? Hát maga az eszköz, illetve a hozzátartozó zseni. Már újszülött korban kiderül a hallássérülés, akkor mi a legkorábbi időpont, amikor el tudják látni a gyermeket hallókészülékkel? 2 hónapos korban már ellátnak gyerekeket hallókészülékkel, és ezzel párhuzamosan beindult a korai intervenció, a korai fejlesztés, és nagyon szép fejlődési utat jár be az ilyen gyermek.